Sanya, te mit csinálsz? Hirdetéseket olvasok. Na? És van valami? Titkos ügynököt keresnek. Ha titkos, akkor miért adnak fel hirdetést? Nem tudom. Gondolom, mert különben nem jelentkezne senki, és elfogynának. Aha. És fizetésről van valami? Az is titkos. Svájci bankszámlára kapod, meg svájci melegétkezési utalványt hozzá. Aha. De azt legalább megmondják, hogy hova kell menni dolgozni? Vagy csak úgy kóvályogsz majd az utcán, és várod, hogy valaki titokban majd megmondja, hogy meddig tart a munkaidő? Nem tudom. Fényképes jelentkezést várnak, de ki kell pixelezni, nehogy az ellenség kezébe kerüljön. Te Sanya? Megmutassam, hogyan viselkedik egy igazi titkos ügynök? Nahogy. Lassan megfordulsz. Egy martinit kérek. Felrázva, nem keverve. Egész f***a.